Szevasztok, én a Kös vagyok, és ma elkezdtünk a következő tech videónkhoz, amelyben is el szeretném nektek mondani a Samsung Galaxy S8 specifikációit. Ugye ma van március 29-e, és ma hivatalosan is bemutatta a Samsung a Galaxy S8-at és az S8 Plus-t. A telefon nálunk Európában egyenlőre még csak 3 színben lesz kapható, ami nem más, mint a fekete, a szürke és az arany. A telefonról, amit tudni kell, kívülről eltűnt belőle, eltűnt róla a home gomb és a érintő gombok, amiket a Samsungnál szokásosan megszokhattunk. Ezt elmondtam. És hogy ne legyen annyira fura, ezért a Samsung csinált egy olyat, hogyha lecsukod a telefont, akkor oda lentre, a home gomb helyére kijön egy ilyen kis érintő home gomb, és hogyha azt erősen megnyomod, akkor tudod felnyitni a telefont, vagyis nem is felnyitni, hanem ugye a zárolt képernyőt előhozni. Maga a telefon nem nagyobb, mint egy Samsung Galaxy S7 Edge, de viszont a képernyője nagyobb, azaz majdnem az egész telefonnak az eleje egy nagy képernyő, még a Samsung Galaxy S8-nál a kijelző 5,7 incses, a Samsung Galaxy S8 Plus-nál a kijelző 6,2 incses. Úgyhogy nagyon szép, és 4K-ban tud mutatni neked videókat, vagy akármit 4K-ban. 4K-ban vesz fel, de erre majd később is kitérek. Ugye mivel eltűnt a home gomb, ezért a telefonnak a hátuljára, a kamera mellé rakták az új lenyomatszenzort, és a telefonnak a bal oldalára a hang erőszabályzó alá került egy gomb, ami a Bixby, és ez egy olyan applikáció a Samsungnál, hogy például, mondok egy példát, hogy rámész, tudod vezérelni vele a kamerát, rámész a kamerára, találsz egy tárgyat, és ezt beszkeneled, és a Bixby azonnal keres ahhoz hasonló képeket az internetről, és akár így meg tudod venni a cuccot, amit kinéztél, mert rá tudsz arra is keresni, hogy mondjuk Amazonon vagy eBay-en keressen rá arra a dologra. A Bixby a Samsungnak a személyi asszisztense, ezek szerint tudsz vele kommunikálni is, de a magyart azt nem érti. Szóval csak angolul tudsz vele, de azt hiszem, hogy még németül is. A telefonban az előlapi kamera 8 megapixeles, a hátsó kamera pedig 12 megapixeles, ahogy megszokhattuk a Samsung Galaxy S7-nél is. A telefon belső tárhelye 32 GB-tól kezdődik, és 128 MB-ig lehet vásárolni. Ugyanakkor ez SD kártyával is bővíthető. A telefonban magában van egy rohadt erős processzor, és a 4 GB RAM van benne. Mondjuk én többet vártam, de ő ezek szerint ezt megteszi. És a Samsunghoz most jött egy olyan dolog, hogy Retina, mondjuk az már azt hiszem, hogy volt az S7-ben is, de nem, ezért így mondom, hogy Retina szkenner és az arc szkenner jött be a Samsung Galaxy S8-ba. Szóval most már nem csak az új lenyomatoddal tudod feloldani a kijelzőt, hanem az arcoddal és a szemeddel is. Ami biztonsági okokból nagyon jó dolog. A Samsung Galaxy S8-ban 3000 mAh-os akkumulátor van, és az S8 Plus-ban pedig 3500 mAh-os akkumulátor található. Jár hozzá egy gyors töltő, ugyanakkor lehet hozzá venni mágneses töltőt is. Ami még szemet szúrt a Samsung Galaxy S8-ban, hogy ki lehet választani azt, hogy akarod-e a hagyományos alkalmazás kiválasztót, ugye amit a Samsungnál megszokhattunk, hogy ugye jobb oldalt van lent egy ilyen kis fehér gomb, ugye már 6.0-tól fölfele, és abba belemész, és akkor ott vannak az alkalmazások, de lehet olyat is választani, hogy a képernyőt lehúzod, és akkor, vagy nem tudom most pontosan, vagy felhúzod a képernyőt, és akkor előjönnek az alkalmazások, és tudod bennük keresgélni azt, amit akarsz. Itt nálunk Szlovákiában már kapható egy üzletben
Nálunk az 799 euró a Samsung Galaxy S8, és az S8 Plus pedig 899 euró. Úgyhogy nagyjából ennyit a telefonról, későbbiekben talán még jön egy pár információ. Amire még szeretnélek titeket megkérni, ugye megint március vége van, holnap vége, holnap vége, és ezért kérdezzetek tőlem, ugye várható lesz mindjárt nem sokára a kérdezfelelek, szóval ide nyomassatok a kommentbe kérdéseket, és én majd válogatok közülük, vagyis szerintem mindent beleveszem, már nem szok olyan sok, orbitáson sok jönni, szóval szerintem mind benne lesz. Na és hát ennyit szerettem volna, hogyha tetszett a videó és szeretnél még ilyen tech videókat, akkor nyomass egy lájkot rá, iratkozz fel, és ne feledd el kommentelni az igényeidet, amiket szeretnél, hogy láss a csatornán, stb. Én Ákos voltam, és a legközelebb viszont hallásra.